Az alánpatok esetében egy fiatal településről beszélünk, mert 1692-ben alapította a gróf kálnoki család. Ez a nagymúltú üveggyártó település lassan-lassan a feledés homályába veszett. Az ott lakók egyre fogytak olyannyira, hogy ma már alig 100-an lakják a települést. Míg nem aztán 2007-ben a faluban birtokot vásárolt Károly herceg, ugye a mostani harmadik Károly király, és akkor ismét ilyen nemzetközi hírnévre tett szert Zalánpatok. Volt szerencsém többször is találkozni vele. Népzenész lévén volt, amikor muzsikálhattam neki, vagy volt közös gyalogturában részünk a természetben, nagyon szereti a vadvirágokat. Nagytatám vezetésével bejártunk egy nagyon szép területet, és a falu múzeumomat is meglátogatta két alkalommal. Közvetlen embernek ismertem meg én is, és nekem igazán jól esett az, hogy nagy érdeklődést mutatott a település múltja iránt, a régiségek iránt, amiket én a falu múzeumban bemutattam, és szereti a természetet. És amit nagyon nagyra becsülök benne, hogy az a szándéka, hogy Zalánpatakot megtartsuk a maga archaikus formájába, persze a mai kornak megfelelően. A múzeumot az 2016. május 28-án nyitottam meg, és rá néhány napra a faluba érkezett Károly herceg, és ő is lejött, megnézte a múzeumot. Ugyanebben az évben adtam ki első könyvemet, Zalánpatak falu monográfiáját, és megajándékoztam őt egy magyar példánnyal, és akkor azt mondta nekem, hogy hát fordítsuk le angolra, hát lévén, hogy ő nem tud magyarul, és ennek az anyagi támogatását azt ő állta, és rövid időn belül lefordítottuk és kiadtuk 500 példányban angolul is. Rögtön Londonba küldtünk 200 protokoll példányt, aztán 2017-ben ismét Zalánpatakra látogatott, ismét meglátogatta a falu múzeumot, és ilyenkor mindig a kíséretével jön, titkárok is vannak köztük, és az egyik titkár gratulált a könyvemhez, és bizonyos kérdéseket tett fel a könyvből. Hát én tört angollal próbáltam neki válaszolni, de ott állt a herceg mellettem, és megelőzött. Úgyhogy innen tudom, hogy a könyvet még Károly herceg is elolvasta.